13 éve dolgozok a Volánbusznál, mint autóbuszvezető. Állatmenhelyet és kutyaiskolát üzemeltetünk a feleségemmel. A feleségem a oktató része, szóval oktatást csinálja, fegyelmezőt, én pedig a kutyáknak az őrzővédőt. A fegyelmező része az, hogy a kutyák biztonságosan tudjanak közlekedni pórázon, póráz nélkül, szájkosárba. Az őrzővédő az házőrzésre, szájkosaras munkákra, munkavizsgákra felkészítjük a kutyákat. Francia bundával való csibészelés. Szituációkat szoktunk csinálni, különböző szituációkat, kocsi tetején, épület, akár buszba, hogyha van rá lehetőség, mikor, hogy milyen helyre tudunk menni. Amikor szabadnapos vagyok, akkor én megyek, beszerzem a menhelyi kutyusoknak a kaját, utána megyünk föl, és akkor a feleségem az napköziztet, kutyanapközit, akkor dolgozik a kutyákkal, fegyelmező, és amikor szólnak, akkor én pedig csinálom nekik az őrzővédőt. Akik szoktak velem utazni, kutyák, nagyon jól tudnak utazni. Szocializálni kéne a kutyákat legfőképp, szóval ez kiskorútól kell a kutyákat a járműhöz szoktatni, akár kocsihoz, buszhoz, villamoshoz. A segítő kutyáknak, mint vakvezető kutya, nem kell szájkosár. Pórázon ugye vezetik a hölgyet vagy a férfit, ugye segítünk nekik, hogy a gazda biztonságosan tudjon leülni, helyet foglalni, és biztonságos helye legyen a kutyának. A nagytestű kutyákat biztonságos póráz szájkosár, a kistestű kutyákat táskába vagy ketrecbe szokták hozni. A kutyának meg kell venni a jegyet, és oltási bizonyítványt, útlevelet kell nekik hozni. A nagytestű kutyákat biztonságos póráz szájkosárral kell fölhozni a járműre, úgy, hogy az utasokat nem zavarja, az ülésekre nem ültetjük rá, hanem a padlón ülnek vagy fekszenek a kutyák.